egy ecsetből születtek, és gyönyörűek lettek. Fantastical beings tempt fate and fortune. With a new mechanic and roster, each path, decision, and encounter will paint your journey. Inkborn Fables a következő szett tematikája. Hey Tacticians, I'm Riot Blue Cove, a gameplay designer who's most proud of my work across the legendary units of this set and sets past, Mecha Leona. And I'm Sloan, the gameplay designer behind the set mechanic you're about to encounter. We're so excited to welcome you to our new set, Inkborn Fables. Egy japán cseresznyevirág tematikájú szett. Brushes with fate and mythical creatures are inevitable. So we created Encounters, a new mechanic that brings Azon felül, at various points in each game. hoppá, Chance encounters with legendary. egy öreg szett. They can be just for fun or literally game ending. Some encounters have a small impact on your game. If Alawi shows up, she'll grant you some free rerolls. Encounters set and all tacticians get way bigger. Mindenki nagyobb lesz, No gameplay effect. vagy kisebb, Well, mert ilyen encounterök lesznek, cut cycle. ezek a találkozások a legendákkal, Then olyan formában történik, hogy nem legendát választasz ki, hogy abuzolja egy valamit, there's a choice. hanem például találkozol csóval, A shop slot in exchange for a reward, or fel tudsz áldozni egy shop slotot, vagy pedig kapsz érte 3 Unveiled, de kevesebb unit lesz a shopodban. Minigame enthusiasts, we see you. Tehát ugyanúgy, mint ahogy egy körben megy a karuszelkör, úgy találkozunk ezekkel a legendákkal. The more loot everyone gets. Nézd, And then there's the Kane encounter. Tamkensnél minél több halacskát össze kell szedni. Predetermined stage. When he returns, he ends the game. Whether you're first or eighth when that time comes, your fate will stand. Tehát ha Kane-nel összetalálkozunk kétszer, akkor vége lesz a játéknak a második találkozásnál. Tehát nem az van, tehát lehetséges, hogy valaki 1 HP-n van, és hatalmas bordja van, például, mint a hardstyle-esek, és nem fog számítani, mert 2 HP-je van, és ő lesz az utolsó. some of the traits you'll discover. Ez elég merész. First, Ez elég merész. Exalted. If you love adapting on the fly, you'll love Exalted. In each game that you play, a new subset of champions will be given the trait, creating novel opportunities. This trait buffs Exalted champions and their adjacent allies, so you can play it as a vertical or splash it into other comps for support. Tehát az Exalted hősök, azok alkalmazkodnak, Dramatically different comps. és a játékonként másra tudod felhasználni őket. Next, there's Mythic. Mythic units gain a bunch of stats. After 4 combats, these A mitikek folyamatos statokat kapnak. they just double their bonus stats. Régebben a Warlord gondolom ismerős volt, nem igaz, chat? Will make his debut as a 5-cost Mythic. His artist trait lets him paint duplicate copies of your benched units. Nézd csak, a benchelt unitból másolni tud a Huey, So get ready to bring out the thumbnails. amit beleraksz a kis Especially exciting this time around because for the hexbe a benchen. ever in TF, Vagyis bocsánat, a benchen a slotba. new character to Runeterra. Our new tank Yordle is an absolute Hoppá! unit Egy tankjordól érkezik plusz hősnek. because he's only about 4 feet tall. This fluffy fellow will join the ranks of tanky Yordles, aka just Poppy. Despite being a 1-cost, he scales nicely into the late game. Because Egy kosztos, meg csodálatosan scale-el. permanent health he gains. Okay, now Már minél többet winstreakelsz, mivel ugye Fortune unit, bond two units together and you'll make them stronger. Now, Kith. Speaking of favorite couples, there's one more unit I want to couple. hoppá! Zaya meg Rakan egybe jönni fog. És egy unitként funkcionálnak. Ha valakinek set 6-ból ismerős volt a Jace, akkor tudja, hogy ott úgy működött, hogyha hátsó 2 sorba rakod, akkor a Jace az ranged volt, ha első 2 sorba, akkor tank. És így fogod használni, vagy kiválasztani, hogy az Zayát szeretnéd játszani, vagy a Rakant. You'll have the ability to empower her spell, grant her new passive. Na most, a megidézős polgár az most itt a Kael személyében lesz, To this set's engineering lead to give you more info. ahol különböző erősítéseket tudsz adni majd a Kaelnek. To live up to her Blade Dancer moniker. Hey everyone, I'm Anurag, the engineering lead of Inkborn Fables, who led the tech for Irelia. And I'm here with Winston, the gameplay product lead for this set.
Hey everybody. Usually when we make a champion in TFT, we have plenty of examples to draw from Nem, a Kale az igazából az új leidézett unit. Inkább úgy mondom. Az új Hecarim. Na, ha a jelenlegi szethez nézzük. Figyeljétek az Iréliát? Engineering is at the core of making games. Designers and artists can dream up the wildest things, but it always falls to engineers to figure out how to Az Irélia nagyon-nagyon érdekesen működik, chat. To bring Aurelia's legendary blade dancing abilities into the game, we went to Anurag and said, design wants to do something impossible. So in a real way, we went to engineering to see if we could make the blade dancer's blades truly dance. Várjál. Jól mondod, Asolnak volt egy kiindulója, de figyeld meg, hogy mit csináltak vele, hogy fog kinézni az Irélia. It was hard for us to create missiles with smooth paths that were more complicated than S shape. We solved this issue by using a combination of Hermite splines. These are basically equations that tell a missile how to move in a specified shape from point A to point B, while making adjustments for the chaos that is a fight in TFT. Na, ez a VTF, ugye? She decides what the next target should be and how intensely the missile should. Ez egy teljesen új, fejlesztett autoattack, úgymond az Iréliától. Ez hatalmas, chat, mert ez rengeteg új innovációhoz fog vezetni. Unit ügyileg. Nem csak az lesz, hogy üt, hanem teljesen új stratégián fog alapulni a mozgása meg a képessége. But there's even more we've been working on. Alun, who you know as Aphelios' twin sister, has always been the embodied voice and never the independent lunar being. Well, now she's making an appearance of her own, so she can Itt van külön. Hoppá! Is the most content-heavy set we've ever created, thanks to the efforts of all of our teams working in harmony, including QA, art, engineering, design, and many, many more. But these teams aren't the only ones cooking up new content and experiences for you. Hey Alex, can you paint us a picture of what you folks on cosmetics have been working on? Na nézzük az új kozmetikákat. Halló? Forgóshop. I'm Alex, a product manager for cosmetics on TFT. With Inkborn Fables, we're introducing a new way for you to get chibis, Little Legends, Arena. Új lehetőség lesz megkapni ezeket a kozmetikai cuccokat. In Treasure Realms today. Coming midway through this set, our rotating shop will offer a seasonal selection of in-game content you can buy with a new currency. You'll get this currency through passes, Treasure Realms, and events. Tehát egy újabb currency-t fognak használni. Content enthusiast. This currency will be used in the rotating shop, where we'll have a changing selection of content, both old and new. And if you don't see anything you like during one shop rotation, you can save up for something in the future. It's about choosing the content you want. Tehát lesznek ilyen, hogy is mondjam, future-relt shopok, mint tudjátok, ami a LoL-ba is van. Lesznek ládák, de ez egy plusz opció lesz. Ahol ki van iktatva rengeteg RNG belőle. The drop rate of mythic content, but also reducing the price of each Treasure Realm pull along with it. Ja, meg a Treasure Realmnek csökkentik az árát. Nézzétek csak! Changes will result in less investment for each individual pull, more rewards along the way, and more control over acquiring the content you want. Igen, ez is pénzes, de azért jóval kevesebb az RNG, hogy megszerezd azt, amit szeretnél. Thanks for supporting TFT, whether you're still repping River Sprite or flaunting your finisher at the end of a fight. Now I'll pass it over to Mariah in our Singapore office to talk about some of the new stylish content coming in. Na nézzük! Az új kozmetikai cuccok. Halló! Hello everyone! Mariah, one of the producers for cosmetics on TFT here, and I'm honored to share what the team's been working on for Inkborn Fables. Na mind dolgoztak? Let's get chibified! With the set's release, we're in Chibi Morgana and her spellbinding mythic variant. Na, gondolom Black Witch, te most szentségelsz eléggé. Wow, that's a cool look. Also, during our release patch is a new mythic variant of a fan favorite chibi. Chibi Spirit Blossom Ari is the perfect chibi to Chibi Spirit Blossom Ari. But new chibis aren't the only thing in store for Inkborn Fables. Handan is a new species of legend that's never made a mean face. Nagyon cuki. They've never really made a face at all. Nagyon cukik, nem? Our Heaven's Celestial Court Arena. Koi points do make the perfect place to relax.
Nagyon-nagyon laza dizájnja van, nagyon clean dizájnja van ennek. Oh my god! Láttátok ti azt az átváltást level 7-nél? Na de térjünk rá az e-sport részére. Hey Tacticians, I'm Michael Sherman, lead for TFT Esports. Since our last dev drop, we've had a few major events. So let me start off by saying a huge thank you to everyone who came out to Vegas for the first TFT Open. Szóval a Vegasnak a sikeressége miatt it was such an incredible weekend, and I can't wait for our next Open at the end of this year. Azt már tudjuk, hogy lesz még Vegas. És ezen felül we're filming this before said championship, so whoever ends up winning, congrats. I thought you were the favorite the whole time, no cap. Now, let's turn our eyes to how we're improving future competition. Na, hogyan fogják javítani a kompetitív szférát? But that resulted in 9 unique regional formats that are hard to follow and know how to get involved. 9 különböző formátum volt. Competitors feel like they're playing in qualifiers for qualifiers, and the seeds that set championships don't represent regional strength. So, starting with Inkborn Fables, our regional cups will be shifting to a pan-regional model, built around EMEA, APAC, the Americas, and CN. Tehát mostantól úgy lesz, hogy például a Star Cupról már tovább tudsz kvalifikálni, érted, a további versenyekre. These pan-regional tournaments will also become the new path for players to earn a spot into set championships. Expect an update from the esports team with all the particulars soon. And with that, I'd like to thank everyone who's ever cheered for their favorite TFT player during Remix Rumble, and welcome you to Inkborn Fables. Na hát, köszöntelek benneteket chat az Inkborn Fables-be. Abszolút Chad. Úgymond, amik jöttek be, ez lesz az új set mechanika. Itt van, amit majd ugye tudsz választani, hogy találkozol a csógáttal, és választhatsz 2 opció közül, hogy szeretnél például plusz itemeket, de cserébe feláldozol egy slotot a poolodból, vagy szeretnél, tehát többféle döntés van. Szeretnél 6-os nyerőszériát, vagy 6-os vesztőszériát, és akkor, hogy arra rájátszani, hogy azt folytatni, meg különböző féle ilyen találkozások lesznek. Na most hogy is néz ki például ebből egy ilyen találkozás legelőször? Honnét tudod, hogy mikor fognak ezek megtörténni? Hajtunk itt a játékba. Hoppá! Shen! 2 dolgot ajánl neked. Mit szeretnél? Milyen emblémát szeretnél? Tehát úgymond csempet tudsz választani, meg egy komponenst. Pluszba ad. Szeretnél egy Invokert, vagy egy Duelistet, vagy egy Reapert? Mindig ugyanott vannak az amint látjátok, ez a set tele van bugokkal, mint például Cho'Gath, Kog'Maw, Kha'Zix. Hoppá! Kivel találkoztunk? Ja, legelőször mindjárt cash-outolunk. Itt mindenki, az Ornn lekraftolt neked 6 artifakt itemet. Mindenki ugyanazzal találkozik? Igen. És mindenki ugyanazt kapja meg. Szóval nem ez volt a cash-outban, ami engem nagyon-nagyon összezavart, mert azt hittem, hogy ez volt a cash-outban, és bugos a Fortune. De közben nem, hanem ugye fent írja, hogy ugye összetalálkoztál Ornnal, aki 6 artifakt itemet összekraftolt. Ő ugye a testvére Apheliosnak, és nézzétek, milyen érdekes képessége van. Ugye, ő egy egész sort el tud találni, tehát a megfelelő pozíció score fontosságú lesz, mint látjátok. És a képességével azt is láthattátok, hogy folyamatosan leveszi az MR-jét az eneminek. Akkor itt van a Hwei, aki minden egyes körben, aki benne van ebben a hexben, azt ugye lemásolja. Látjátok? Tehát, ja, amint Hwei megvan, akkor tudod másolgatni a unitokat, amiket ide beleteszel ebbe a hexbe.
Azért az se rossz, nem? Chat. Azért lehet egy kicsit... ja, kicsit kellemetlen lesz, hogyha valaki így hirtelen megtalálja az adott legendariket, amiket szeretne. Able Irelia. Az Irelia a létező legérdekesebb upgrade-et kapja a játékkal kapcsolatban. Nézzük meg, hogy ez, most amit láttok az Ireliánál, nem a kasztolása, ez az autoatakja. Na mit szóltak hozzá? Na mit szóltak hozzá? Na nézzük a Seth polgár mit csinál. Most ezt a két dummy-t úgy nézzétek, hogy ez a két saját egységetek is lehet. Seth úgymond felemeli őket, tehát buffolni fogja a két mellette lévő hőst. És így elkezd googolni velük. Pak! Gondolom ez ismerős, meg hiányzott, nem igaz? Hát úgy hiszem, hogy ennyi valamilyen szintű másolást eltűrünk a Set 4-ből a képességével kapcsolatban, nem igaz? Wukong eddig ugye Lega még nem volt. Nézzük, hogy mit csinál Legendary egységbe. Kikasztol, hát csak feldobja. Ó, hát ez nem tűnik valami soknak, nem igaz? Ja, hogy több képessége van. Itt már pörgött egyet. Nézzük, mi a harmadik. Pak! Hoppá! Hoppá, chat! Aki Set 6-tal játszott, ott tudja, hogy a Jace is így működött, hogy ez az első két sorba használtad, más volt a képessége, ha hátsó sorban használtad, megint más volt a képessége. Beszéljen a videó helyettem. Legelső két sor Rakan verzió, hátsó két sor Zaya verzió. Nézzük a fightba, hogy hogyan néz ez ki. Ismerős ez a Zaya, nem igaz? Valamilyen szinten. Liliával, ha találkozunk 2-2-nél, akkor random fogja szétvinni az augmentációkat. Tehát nézzétek meg, hogy adott esetben 2-5-nél lesz meg az augment kör. Az is totálisan meg tudja borítani a játékot, chat. Ornnal, mikor találkozunk, akkor ugye itt van a lehetőség, hogy válasszunk ornitem és egy sima tárgy között. Ugye ez az, amit már nagyon-nagyon régóta hiányoltunk, és látjátok, hogy végre megkaptuk. Úgymond jönni fog az új Morgana, a Chibi Morgana, Chibi Ahri, ugye egy újabb skin, mert az Ahrinak még mindig nincsen elég, ugye LoLba sem, ezt tudjuk ugye mindannyian.